Tisztán? De, hallgatom a magnót. És mi szól, Imi? Mi? Mi szól? Mi? Hupikék, törfikék? Hungária. Ó, mutat! Nyomjad, Imi, nyomjad! Fenyő Miklós, amikor ez fiatalan volt. Ezt hogy külded? Bulisztál valamerre, Imi? Hát csináltam itt magamnak szilveszterkor. Igen. Mit csináltál? Hát meg nekem megvan a szilveszteri állító, ami volt az előtt a Lajcsi. Menjél már a faszomba. Kajakra megvan. Mit csinálsz? Mit mutatsz, Imi? Marcsi átjött hozzád? Mikor szilveszterkor nem volt itt. Nem? Mikor karácsonykor sem. Hogyhogy? Én voltam most át az előbb. Jó, van. Úgyhogy, megmerem mondani, hogy tavaszig szünetel a dugás, megmerem mondani. Igen? Hát majd bejöttek a minuszok ilyenkor. Akkor fázik az öcskös. Minuszba fázik az öcsi, mi? Kis Imi. Most oda megyek a pesti csajokat nézni. Menjél már. Kajakra. Minek nézed őket? Az idén nem volt lángszorós légpuska? Figyelj, most is csak azért tudsz fényképezni, mert még valahol itt lát. Ja. De akkor ezt megörökítem. Na jó van, szevasz, Imi. Mondjad, sziasztok, gyerekek.